Kéri Péter az elmúlt évtizedekben számos filmmel megörvendeztette már a megyében élőket. A rendező operatőr igazi lokálpatrióta, helyi témákat dolgoz fel fáradtságos kutatómunkával, művészi kivitelezéssel. Már több mint 300 alkotással büszkélkedhet, legújabb filmjében méltán híres nyíregyházi építőmesterek munkáját mutatja be. Itt az Alpár Ignác az első olyan, aki Nyíregyháza építészetének történetében eléggé jelentős szerepet vállalt, hisz tudjuk nagyon jól, hogy ő tervezte a megyeházát, a koronaszállót, a színházat, illetve hát a négyes iskolát, vagy evangélikus általános iskolát. És aztán a másik fontos személyiség Nyíregyháza történetében a Barzó család. Őróluk tudni kell azt, hogy nekik téglagyáruk is volt itt Nyíregyházán, és tulajdonképpen ezeket a nagyobb épületeket ők kivitelezték, tehát ők építették. A film bemutatja a rendező operatőr dédapja Kéri József munkásságát is. Nyíregyházán még ma is több mint 20 olyan épület van, amelyet ő tervezett és kivitelezett. A 33 perces film elkészítésében Szatmári István műemléki szakmérnök nyújtott szakmai segítséget. Szerintem hihetetlenül fontos, hogy legyen egy ilyen alkotás, egy ilyen összefoglaló jellegű alkotás, mert ami eddig nem volt, mert ismerniük kell a városlakóknak azokat az építészeket, azokat az épületeket, amelyek itt a 19. század végén, 20. század elején megvalósultak, mert nagyon keveset tudunk róla, és egyre inkább pusztulnak ezek az épületek. Ha nem is teljes mértékben, de a homlokzatuk, a belső enteriőrjük, az mindenképpen károsodik. Na most ez azért jó, mert fölhívja a figyelmet, hogy figyeljetek, itt van valami olyan érték, amit eddig ti nem is tudtatok. Kéri Péter jelenleg a Bencs és a Kállai család történetéről készít filmet, már csak az utómunkák vannak hátra. A nagy közönség ezeket is hamarosan láthatja.